Miért élnek egyre többen egyedül? Az emberi létezés egyik legnagyobb ellentmondása, hogy miközben a fajunk évezredek óta a közösségre és az összefogásra építette a túlélést, a modern társadalomban mégis egyre több az olyan ember, aki barátok, család vagy szoros kapcsolatok nélkül éli a mindennapjait. Ez nem egy egyszerű döntés eredménye, hanem egy bonyolult folyamat, ahol a gyerekkori elakadások, a múltbéli traumák és a társadalmi változások fonódnak össze. Ahhoz, hogy megértsük ezt az életformát, először rendet kell tennünk a fejekben. Sokan ugyanis összekeverik a fogalmakat. A magány egy fájdalmas belső hiányérzet. Amikor kevesebb vagy rosszabb minőségű kapcsolatunk van, mint amennyire vágynánk. A szociális izoláció. Egy konkrét állapot. Azt jelenti, hogy valóban nincsenek körülöttünk emberek, akikre számíthatnánk. A szolitud. Vagyis a választott egyedüllét viszont egy pozitív állapot. Ez lehetőséget ad az önismeretre és a kreativitásra. Míg a magány kínoz, a szolitud erőt ad. Egy átlagos felnőtt az ébren töltött ideje 1/3 magányban tölti. De hogy ez egy békés vagy fájdalmas idő lesz, az a belső lelki tartalékunktól függ. De miért nem bírja mindenki az egyedüllétet? Hogy valaki képes-e egyedül teljes életet élni, az gyakran az anya-gyerek kapcsolat legelső fázisában dől el. Margaret Mahler szerint a pszichológiai születésünk egy hosszú folyamat, ahol meg kell tanulnunk, hogy különálló lények vagyunk. Van egy kritikus szakasz, az újraközeledés ideje, amikor a kisgyermek felfedezi a világot, de szüksége van a szülő biztonságos bázisára. Ha a szülő ilyenkor nem tud érzelmi biztonságot adni, a gyermek belső stabilitása sérülhet. Felnőttként ez odáig vezethet, hogy az egyedüllét nem szabadság lesz számára, hanem egy fenyegető üresség. A pszichológia nagy igazsága, hogy az egyedüllét képessége valójában egy másik személy jelenlétében alakul ki. Ha gyerekként megéltük, hogy nyugodtan el vagyunk magunkban, miközben a szülő ott van a közelben, akkor ezt a biztonságot visszük magunkkal a felnőtt korba is. Amikor a függetlenség egy páncél. Gyakran látunk embereket, akik büszkén hirdetik, nekem nincs szükségem senkire. De sokszor ez nem valódi erő, hanem úgynevezett hiperindependencia, ami valójában egy traumaválasz. Egy olyan környezetben alakul ki, ahol a gyermek azt tanulta meg, hogy a felnőttek kiszámíthatatlanok, és nem lehet bennük bízni. Ebben a világban a másikra való támaszkodás nem biztonságos, hanem veszélyt jelent. Sokan közülük parentifikált gyerekek voltak, ami azt jelenti, hogy nekik kellett érzelmileg vagy fizikailag gondoskodniuk a szüleikről. Felnőttként ők mereven elutasítják a segítséget, mert az intimitás számukra egyenlő a szabadság elvesztésével. Ez a függetlenség egyfajta érzelmi elkerülés. Így védik magukat a sebezhetőségtől és az elutasítástól. Az ember társas lény, és ha tartósan elszigetelődik, a teste és az agya súlyos károkat szenved. Amikor az agy érzékeli a kapcsolatok hiányát, a szervezet vízüzemmódba kapcsol. És folyamatosan magas lesz a stresszhormon, vagyis a kortizol szintje. Ez a tartós stressz gyulladásokhoz vezet és gyengíti az immunrendszert. A kutatások szerint a magánélettani kockázata felér a dohányzással vagy az elhízással. Sőt, az agy bizonyos részei, például a memóriáért felelős hippokampusz, konkrétan zsugorodni kezdhet a tartós izoláció hatására. Az elszigetelt ember agya hipervigiláns lesz. Mindenhol veszélyt szimatol, rosszul reagál a társas jelekre, és elvárja az elutasítást. Ez egy negatív spirál, ami távol tartja tőle a potenciális barátokat. Idősebb korban pedig ez a folyamat felgyorsíthatja a szellemi hanyatlást és az Alzheimer-kor kialakulását is. A magány terjedése nem csak egyéni baj, hanem társadalmi tünet is. A mai világban a hiperindividualizmus lett az úr.
Mindenki a saját sikerét hajszolja, a közösség pedig sokszor csak tehernek tűnik. A közösségi médiában elterjedt a védd a békédet jelszavak. Eredetileg jó célt szolgáltak, de mára az apátia és az elzárkózás igazolásává váltak. Súlyos probléma a harmadik helyek eltűnése is. Ezek azok a semleges zónák, kávézók, parkok, kisboltok, ahol az otthon és a munkahely között szabadon találkozhatunk másokkal. Ezeknek a helyeknek a visszaszorulása drasztikusan csökkentette a véletlenszerű beszélgetéseket és az összetartozás élményét. A társadalom egyre csak elzárkózik. Az emberek elszigetelt egységekként léteznek egymás mellett. A szeparációnak új, modern formái jelentek meg. Ott vannak a digitális nomádok, akik a szabadságot keresik, de gyakran szociális kiégésbe és magányba torkollik az életük. Vagy ott van a japán eredetű hikikomori jelenség, amikor a fiatalok hónapokra vagy évekre bezárkóznak a szobájukba, elvágva minden szálat a külvilággal. Ez sokszor egyfajta tiltakozás a társadalom elviselhetetlen teljesítménykényszere ellen. Meg kell említenünk a sizoid állapotot is, ahol az egyén egyszerűen nem érez vágyat a kapcsolódásra. Őket fontos megkülönböztetni az izolofíliától, ami a magány egészséges szeretete. Az izolofílek értékelik a saját társaságukat, de ha kell, képesek normálisan működni a társadalomban is. Végül érdemes egy pillanatra a filozófia szemüvegén keresztül is nézni a dolgot. Irving Yalom szerint létezik egy egzisztenciális izoláció, ami áthidalhatatlan, mindenki egyedül születik és egyedül hal meg. Aki képes barátok nélkül élni, az gyakran közelebb kerül ehhez az igazsághoz. Erich Fromm szerint az ember alapvető állapota a kidobottság, ami az állandó belső feszültséget és magányt okozza. Ebben a megközelítésben az egyedüllét elfogadása az egyetlen út az őszinte létezés felé. Beszélnünk kell arról is, amiről csak kevesen mernek. A világ nem csak felszínesebb lett, hanem ridegebb is. Sokan azért választják az egyedüllétet, mert tapasztalataik alapján megtanulták, hogy az emberi kapcsolatok ma már lassan csak a kihasználásról szólnak. Azt látjuk, hogy az emberek addig maradnak, amíg érdekük fűződik a másikhoz. Legyen az pénz, szex, figyelem vagy kapcsolati tőke. Majd amint a forrás apad, szó nélkül továbbállnak. Ez a jelenség szoros összefüggésben van a narcisztikus és empátia hiányos vonások terjedésével. A mai teljesítményorientált világunk ugyanis pont azokat a tulajdonságokat díjazza, amik a pszichopátiára vagy a sötét triádra jellemzőek. A könyörtelenséget, az érzelemmentes érdekérvényesítést és a gátlástalanságot. Aki jó ember marad, aki tisztességes és mélyérzésű, az ebben a közegben gyakran prédának érzi magát. Amikor azt látod, hogy a körülötted lévők mind lelki betegek vagy sérültek, valójában egy beteg rendszer tüneteit látod. A modern élet elidegenít minket egymástól. A folyamatos hajtás, a megélhetési szorongás és a közösségek szétesése miatt az emberek belső tartalékai elfogynak. Egy kimerült, szorongó ember pedig ritkán tud önzetlen, támogató és kedves lenni. Ehelyett védekező üzemmódba kapcsol, és csak a saját túlélésére fókuszál, ami mások szemében önzésnek és gonoszságnak tűnik. Ebben a környezetben a jó ember valóban ritkasággá válik. Az, aki megőrzi az empátiáját, aki nem akar kihasználni másokat, és aki valódi kíváncsisággal fordul a másik felé, ma már szinte lázadónak számít. Az ő egyedülléte nem kudarc, hanem egyfajta önvédelem. Ha úgy érzed, hogy senkire nem lehet számítani, és a többség csak ártana neked, akkor az elszigetelődésed valójában egy morális döntés. Ez a felismerés, hogy inkább vagyok egyedül, mint olyanok között, akik lehúznak vagy kihasználnak, a belső tartás jele. A pszichológia ezt nevezheti elkerülésnek is, de egzisztenciális szinten ez a tisztesség megőrzése. Sokan azért élnek kapcsolatok nélkül, mert nem hajlandóak belemenni a modern világ játszmáiba.
Nem akarnak maszkokat viselni, nem akarnak tranzakcióként tekinteni egy beszélgetésre. Bár úgy tűnhet, hogy a világot a pszichopaták és az érdekemberek mozgatják, fontos tudni, hogy létezik egy láthatatlan kisebbség. Azok, akik ugyanúgy éreznek, mint te, akik ugyanúgy csalódtak, ugyanúgy látják a felszínességet, és akik ugyanúgy az árnyékba húzódtak. Az elszigetelt lét tehát nem csak egy állapot, hanem egy tükör is, amely megmutatja, milyen állapotban van a társadalmunk, és megmutathatja, hogy van-e még bennünk elég erő ahhoz, hogy akár hülyek is maradjunk önmagunkhoz. Ha körülöttünk mindenki más eladta azokat, mert végül nem az számít, hány ember van körülötted, hanem az, hogy amikor egyedül maradsz a csendben, milyen ember néz vissza rád a tükörből. Az egyedüllét képessége ebben a kifordult világban nem átok, hanem a tisztánlátók utolsó bástyája.